Decsi lakosság, kedves érdeklődők, változásra vágyunk. Sok szeretettel köszöntöm Önöket valami új kezdetén. Igaz, látok pár ismerős, mosolygós arcot, elsősorban engedjék, hogy bemutatkozzak. Győben Evelin vagyok, 19 éves és Decsi. Ezt az utóbbit igen fontos kiemelnem, ugyanis kedves szüleim régebben nagyon sokszor megkapták a gyütment jelzőt. 2 nyelvet beszélek, ám diplomám még nincsen, ugyanis még csak most érettségizek, de ettől függetlenül remélem, hogy méltó narrátora leszek a mai estének. Kedves falunk ismételten mérföldkőhöz érkezett. Megkezdődött a választási kampány, ez mindenkiben kivált egy érzést, akár pozitívat, akár negatívat, egyben viszont biztosak lehetünk. Az utóbbi években, de egy szemmel láthatóan hanyadik. Ma azért vagyunk itt, hogy együtt, közösen összefogjunk, és tegyünk azért, hogy családainknak, szeretteinknek, gyermekeinknek, és nem utolsó sorban magunknak egy élhetőbb, biztonságosabb közeget teremtsünk. A következő percben kérem, fogadják sok szeretettel az imént említett változást elősegítő polgármester jelöltünket, Heimon Csobát. Jó estét kívánok mindenkinek! Kivételesen sokan inkább csak Facebookról ismernek engem, mert 2 éve vagyok csak itt Decsen. Írtam most kivételesen szöveget, megpróbálom úgy, hogy ne akadozzak, le fogok nézni, de én inkább szívből szeretek beszélni, mint az eddigi posztjaim, videóim, személyes beszélgetéseim volt a településen. Tehát ez már nem volt benne kapásból a leírt szövegben, de ezt el kellett mondanom, hogy a zavarban létemet egy kicsit csökkentsem. Kicsit magamról beszélve, Heimon Csabának hívnak. Én eredetileg szexuális lakosú vagyok. Decségen 10 éve megszakításokkal élek. Először édesanyámnál, most már 6 éve külön. Előtte a 2 közt én Bécsen éltem az egyetemi évek miatt, majd Szexádra költöztem és ott töltöttem még 11 évet. Furcsa itt beszélni. 2 éve szoros kapcsolatom lett Deccel, mivel feleségem decsi lakos, és így kerültem itt látképbe Deccel. Egy 12 éves kisfiúnak vagyok büszke apukája. Eddig munkásságomat az építőiparban éltem. Én kiskorom óta az építőiparban tevékenykedek, főként segédmunkásként kezdtem, mivel kellett a zseppénz. És nálunk úgy volt zseppénz, ha dolgozunk. Utána, szülői ráhatással persze, a Szexárdi Ady Endre szakközépiskolában érettségiztem magasépítői szakon. Én még szerettem volna lenni, de ez sajnos édesanyám még máshol gondolták. Mivel az édesapám és nevelapám építész és próbált az ő útjára terelni engem. Utána, miután leérettségiztem, szerettem volna technikusan tovább folytatni. Hát ez megint csak nem sikerült, szülői ráhatással megint csak Pécsre kerültem az Polák Mihály műszaki főiskolára, ahol építőmérnökként diplomáztam. Hát igen, a nyelvvizsga, mint köztudott itt decsi vonalban, hogy állítólag kell, nekem nincsen. Nincsen nyelvvizsgám, de diplomám van, mivel a Covid-on nyelvvizsgamentességet kaptam, és így megkaphattam a diplomámat. Nem kellett soha használnom. Soha nem kérték a diplomámat, soha nem kérték azt, hogy mutassam föl a kreativitásomat, kérték a szakmai tudásomat, kérték, és ezzel értem az építőiparban, és a mai napig ezzel tevékenykedek az építőiparban. Időközben jött egy hobbim, ami most kivételesen nem édesanyámék dolga volt, ötlete. Elkezdtem egy autós találkozót hobbiból megszervezni, ez 10 éve volt. Az első, azóta az ország 3. legnagyobb találkozója közt tartják nyilván. Ez már inkább egy ilyen zenés rendezvényé emelte ki önmagát. Próbáltam kicsit puskázni, hogy kimaradjon valami. Aztán miután elkezdtem itt Decsen, ugyebár feleségem és családja, új barátok lettek, ismertségek lettek, elkezdtem Decsre járni, és ugyebár kezdődött a
ki kell mondanom a boxszal. Kezdődött azzal, hogy egyeseteket kellett támogatni, én szeretek segíteni. Nekem az autós találkozók is arról szóltak, hogy mindig támogassunk egy egyesületet, támogassunk egy beteg kisfiút, bármi, csak valamire demes szolgálatot teljesünk azzal, tehát mi nem azért, hogy húdejobbulizunk, segítsünk. És én szeretek segíteni. Én szeretem azt, hogy amiért én dolgozok, azzal másnap lehet, hogy örömet tudok okozni. Lehet, hogy nem részesen, de valamilyen szerződésből legyen részesen. És elkezdtem így Decsvel is tekintetlenül, próbáljuk meg segíteni. Ez nagyon jó, ebben a teremben kezdődött minden. Ott ültem valahol hátul, mert mindig lámpalázas vagyok, és nem szeretek elő lenni. És kaptam egy nagy ösztönzést, hogy köszönjük a segítséget. Hát nem köszönték, hanem inkább falat állítottak elém. Nem szeretem a falat állítani, maximalista ember vagyok. Amit elhatározok, szeretem véghez vinni. Soha nem állok meg félúton. Mindent véghez szeretek vinni. Akkor is, ha nem szeretik a szüleim, hogy ilyen vagyok, én ilyen vagyok. Így születtem, ezt tettem magamnak mindig céljául. És ugyebár jött ez, hogy akkor kezdjünk el kicsit kifele tekintetni a online világban. Facebookon elkezdtem kicsit törtetni arról, hogy én igenis szeretnék segíteni és tenni Decsért. A folyamatos falütközésben megtámadtak, hogy én polgármester szeretnék lenni. Nem akartam, hazudok, képviselő szerettem volna lenni. Én úgy döntöttem, hogy én képviselő leszek Decsen. Na, azzal tudok tenni. És ahogy belemerültem egyre jobban mindenbe, minél mélyebben, minél jobban, minél inkább akartam megismerni Decset, hogy ne csak a barátokat, az ismerősöket lássam, hanem a jelenlegi helyzetet, ami itt van, és nem tetszett. És akkor jött egy ötlet. Nem támogatás, nem hátulgotolás, megint az én maximalista megmozdulásom. Jelenteni szeretném magam polgármesternek. És miért? Mert ha egy változást szeretnénk, az csak csapatban lehet. Csapatban. Tehát nekem csapatot kellett ehhez építenem. Na most ezt tudhatják. Aki itt jött, ment, aki nem gyökeres, annak kicsit nehezebb. Nekem végképp, mert Decsi egyen vagyunk. Mi Decsi egyen el vagyunk nyomva. A szövegem elmaradt. Ez már nem az. Ez már nem az, amit megírtam. Elmaradt teljesen. Tehát mi Decsi egyen teljesen el vagyunk felejtve, mint nem is Decsen lenni. Talán el van felejtve. A rászorulók el vannak felejtve. Itt csak azok vannak előben, akik le tudnak érteni valaki elő. Mi nem leszünk olyan. De csak akkor tud előrébb lépni, és akkor tud haladni. Egyébként is feláll az ember, és azt mondja, hogy többet szeretnék. Így mindig független vezetőség volt Decsen. És Decs fejlődött addig. Most nincsen. Most a szankcionálás van. Ezt engedjük el. Elnézést, kicsit elmentem, megint a szívből jövő rész jött, és ez kicsit elment. Lapozok. És itt jött a csapatépítésre vissza. Na hát ez nagyon érdekes volt, nagyon nehéz volt. Én őszinte leszek, anyósom azért segített. Miért bárki mondja, nem a Misi. Misi az nincs is itt van, nem tud segíteni. Nekem az anyósom segített, hogy mégis kiket lehetne. Hát de nem ismer senkit. És azért úgy oda mondani egy házból, hogy bocsánat, ne arra, ugye nem akar mellettem képviselnek indulni, hát azt sem tudja, ki vagyok. De el kellett volna kezdenem, de rájöttem, hogy megint a szankcionálás. Félnek. Félnek azért, ha megmozdulnak valami más ellen, akkor ezért ők valami miatt visszakapják. Nem. Az első, aki azt mondta, hogy igen, Csaba, egyetértek veled, az Topánka Zsolt volt. Fogadott az asztalánál. Nekem ez nagyon úgy volt. Oda ment, felhívtam, megszereztem a telefonszámot, fölhívtam, és azt mondta, hogy gyere, persze beszélgessünk. Oda mentem, nyers vagyok, nem mondtam körbe, gyere képviselőnek mellettem. Hát azt mondta, hogy igen, de szerintem nem gondolta komolyan. Tehát szerintem ezt, ő is úgy volt vele, hogy egy idegen, nem. Amiben is bizonyosodott, mert rá egy hónapra drága felesége mondta azt, hogy most már igen. A második utam, az Papcsabához ment. Na, hát az út 4-szer jártam meg kb. Mert 4-szer mondta azt, hogy nem. Az utolsó már csak annyi volt, hogy legalább a futballban segítsen, ha már képviselőnek, nem? Azt mondta, hogy abban még úgy segít, elmondja, mit lehet, de képviselőnek ő nem jön. Aztán hála jöjjnek a regnáló vezetőség kirakott egy fotót, és hogy mégis indulnak, hogy indulnak, és kaptam egy telefonhívást, hogy most találkozzunk. És
Lásd csodát, egyet akarunk, változást, mert Decs többet érdemel, mint ami van. Utána jött, az sem első találkozás volt, Bálint Gyöngyi, a mama, nekem mama. Én úgy ismerem, mindenki nekem úgy mondja, hogy a Gyöngyi mama. Ő nekem ránézek, és a totális becsületesség nekem. Ő a tisztesség, ő a jogszabályoknak az atya. Tehát ő tudja azt, hogy hol van vesző, vagy és minden. Kell egy ilyen ember a csapatban. Kell egy olyan ember a csapatban, aki, én építész vagyok. Engem be tudnának csapni. Meg én szívember vagyok. Engem becsapnak, de őt nem. Neki ott kell lennie, hogy itt igazságot tudjunk tenni. A mama is elutasított az elsőre. Aztán utána mentem megint, hogy beszéljük át ezt, mert mama, kell. Tehát ide kell. De hát én idős vagyok hozzá. Nem, dehogy is, hát örök fiatalok vagyunk. Amíg élünk, megyünk és teszünk a településre, addig igenis fiatalok vagyunk. És akkor mondta, hogy jó, próbáljuk meg, de ő is az volt, hogy csapat kell. Mondom, hát már vagyunk. Akkor már hárman voltunk. És akkor jött, hogy valami még hiányzik. Valami hiányzik. Hát én is Decségi vagyok, de én nem tudom képviselni Decséget. Mert én járom az országot, én nem ott vagyok minden nap, nekem kell mennem. Nekem a munkámnak mennem kell. Hát, Pataki Dani, második találkozóra. Az elsőre persze visszautasított, elég csúnyán. A másodikra nem hagytam gondolkodásnak és lehetőséget, igenis elé tártam mindent, ami a szívből. Végén felett és azt mondta, hogy na, akkor menjünk. És akkor jött egy olyan, hogy papcsak, hogy hát azért jó lenne egy 5-6 ember. Nem, 4, de az biztos legyen. Tehát én úgy tudok menni valamifele, ha tudom, és tűzbe kell tennem értük a kezem. Tehát nekem, én vállaltam, hogy mi így egy csapat vagyunk, akkor csináljuk végig egy csapatként. Ez megint nem volt benne a paktomban. Bocsánat csak. És akkor ugyebár össze kellett rakni nekem egy kampánypontokat. Nekem ez új volt, kampánypont. Most is írtam a szöveget, nem tudom még mi az, hogy szerint menni. Megint csak azt mondom, szívemből tudok csak beszélni. Szívemből tudok a településért tenni, szívemből tudok a lakosságért tenni. Én nem tudok. Nekem nem megy az, hogy leírnak valamit és írjam alá. Nekem ez nem megy. Akkor szemközködöm saját magam, a családom, a becsületem. Nekem ez nem megy. Csak őszintén és szívből lehet tenni valamit. Azért a kampánypontokat összeírtam, büszke voltam magamra, mert merem mondani 90%-át. 75? Egyedül. Azzal, hogy én járok. Ha szórólapozni kell a településen, én járok. Hála égnek nem babakocsi van, mert akkor nem tudnék megjárni a településen egy este 10 kilométert vagy 15-öt. Esélytelen lenne. Ezeken a járdákon életveszélyes. Egyik este csak mentünk szórólapozni, én vállalom mindig a legnagyobbat persze, mert 1200-600-at persze nekem kell kihordani, kell fogok uráznom, nem. És mentem, és volt egy sötét rész, nem láttam járni, 5 centi be volt szakadó, de 3 napig nem tudtam menni. Nekem is kifordult a lábam. Tehát ezért változtatnunk kell azon, hogy Decsen élhető legyen. Legyenek jók az utak, legyenek jók a járdák. Az, hogy a köztemetőnél meg van csinálva a kerítés előtt, de jó, és hátul miért nincs? Hát is van valakinek sírja. Folytassuk azt a kerítést. Ha lehet, akkor úgy, ahogy Papcsaba elkezdte. Dobja össze a lakosság. De miért nem lehet így? Miért nem dolgozhatunk össze? Ne egy emberen múljon a település. Az embereken múljon a település. A képviselőkön és a lakosságon. Fogjunk össze mindenki. És tegyünk azért, hogy itt más legyen. Megint elkandoztam. A Decsi TV. Most kivételesen nem a Decsi TV van itt, mert az nincsen. Miért nincsen? Én végigmentem, aláírásokat gyűjtöttem. Aláírom, volt egy segítségem, jött velem az apósom. Pont itthon volt, szabadságot vett ki, eljött velem. Egy nap, 2 nap, 2,5 nap. Na, nem gondoltam volna, ilyen gyorsan alá lehet gyűjteni az aláírásokat, vagy össze lehet szedni az aláírásokat. De azért elhúztam, mert egyedül szerettem volna menni, mert olyan jó bemenni egy idegen házba. Nem tudtam, hova kopogtattam be, volt, ahol nem örültek nekem. De volt, ahol azt kérdezték, hogy mit kérsz enni, inni. Nekem ez furcsa volt. Én városként nem vagyok ahhoz hozzászokva, hogy behívnak, és megkínálnak idegenként, és beszélgetnek, és őszintén. Elmondják a gondjaikat, bajukat. Nekem ez furcsa. És akkor itt jött az, hogy hát mit tudunk Decsről jelenleg? Semmit. Amit hallunk.
Néha kapunk interneten egy posztot, hogy hú, de jó, ez történt, ott vagyok, fotózkodok. Ez nem játszik. A Decsi TV-t, ha más nem oldnál, vissza kell állítani. A technikát meg kéne néznünk, nem láthatjuk a emberekbe. Nem, semmit nem tehetünk ki. Szeretném tudni azt, hogy mégis mit lehet. És a Decsi TV-t vissza kell állítani, és minden testületi ülést élőben kell a lakosságnak kiadni. Azért élőben, hogy lássák azt, hogy őszintén megy. Hogy minden őszinte. És hogy döntés meg nem egy ember dönt. Bocsánat, megint elkalandoztam. A rendezvények. Én imádom a rendezvényeket. Mint ahogy kezdtem a beszélgetésemben, én szeretek rendezvényt szervezni. Nem én szervezném, de segíteném. Tehát az, hogy most egy hónapban, kampányidőszakban legyen minden, nem, legyen 3 havonta. Olyan retrobulívban voltam itt Szombaton, hogy le a kalapba, én nem tudnék ilyet szervezni. De én már sokat szerveztem. Nagyon jó volt. Én nagyon szerettem. Jó volt látni azt, hogy az emberek felszabadultak. Nem széken nézünk egy koncertet. Tehát az emberek táncolnak, az emberek érezzék jól magukat, az emberek mozduljanak ki otthonról, az emberek kezdjenek el újra élni. Ha látnak, hallanak, akkor tudnak élni. Ha bezárják őket, akkor leülnek. Nem Covid van. Nem kell otthon maradni este 8 után. Ki kell mozdulni. Tehát Decset élni kell. Decs 4200 fős. Szerintem Decsen annyi lehetőség van. A futballt igenis, azon vagyok, hogy visszahozzam, beadtuk az Egyesületre. Nem hallgatunk már senkire, csak mondjuk segít egy kicsit, de beadtuk az Egyesületet. Most várjuk, olyan 15-e, 25-e köz fogjuk megkapni. És lesz labdarúgás Decsen. Ha minket választanak, ha nem minket választanak, labdarúgás lesz Decsen, meg kell. Az emberek, a férfiak, a nők, menjenek ki a gyerekek. Nézzék, szotyizzanak ott, beszélgessenek, de kimozdulnak. Megint egy újabb program. De programokat kell, nagyon sok program kell Decsnek. Közebb kellett volna nagyon jobb lenne a hangom. Én azt nem mondom, hogy a szöttest vissza lehet hozni, mert valljuk be, már nem ez az van. De oktatni kellene. Ha csak havonta egyszer, akkor oktassuk. Viszont akkor folytassuk a felújítást. A szöttes épületeket folytassuk a felújítást, és legyen kialakítva azon egy olyan helység, ahol igen, havonta egyszer lehet egy oktatást. Lehet, hogy Gyöngyi mama menne be tanulni. De lehet, hogy egy 10 éves kislány menne be tanulni. Miért nem? Ha neki számít az, hogy Decs honnan indult, akkor igenis legyen meg az, hogy a jövőben fel tudja mutatni. A másik nagy vágyam, hogy nekem itt 2 éve, ugyanebben az épületben az emeleten volt egy Kossuth Rádiónak egy interjúkra felkértek, sehol nem volt még, se képviselő, semmi nem volt itt, csak valami felkértek az építkezés miatt, mert ugyebár mégiscsak Decsre kerültem feleségem miatt. És akkor mondták, hogy hát Decse, vagy szóba jött a hivatal épülete. Hú, minden vágyom mondtam, hogy azon hadd dolgozzak én. Tehát Decs a Sárköz fővárosa. De ez most már csak címszóban, mert hanyatlik. Hozzuk föl. Hozzuk föl azt, hogy a hivatali épületet fel kell újítani. És legyen Decs égköve. Kezdődjön el, és kezdjünk el onnan kifele terjedni. És Sárköz fővárosa Sárköz főváros legyen. És ragyogjon ezért. Ne csak abban éljünk, hogy a múltban mi volt. Nem a múltban élünk, a jövőt kell néznünk, a gyermekeink, azok a jövőben élnek, nem a múltban. Szép a múlt, én aláírom, kell, az emléknek kell, de a jövőt meg kell építeni. És ahhoz mi kellünk együtt, egy csapat. Olyan, hogy becsületesen tudjuk menni. Írtam még rengeteg mindent a pontjaimra. Én nem fogom húzni az időt, mert úgyis elkalandoznék csak. Azt tudom, hogy a képviselőtársaimat nem kell bemutatnom, szerintem senkinek. Jobban ismeri itt szerintem mindenki, mint én. Én a szívemre hallgatok és úgy bízok bennük. Én azt mondom, hogy mutatkozzanak be ők, mondják el ők a gondolataikat. És köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Kérem, fogadják szeretettel Bálint Gyöngyi képviselőjelöltet, aki 41 évig szolgált, mint köztisztviselő, falunkat pedig 8 évig segítette, mint képviselő. Most ismételten szeretne tenni Decsét. Tisztelettel
köszöntök mindenkit. Jól van? Jó, köszönöm. Unoka fejemmel bemutatott, hogy én vagyok a Gyöngyi mama. Bálint Gyöngyi vagyok, 76 éves, illetve nem 77, bocsánat, nem letölteni. Nyugalmazott köztisztviselő. Tőzsgyökeres Decsi vagyok, 2 felnőtt gyermekem van, 2 unokám és 2 dédunokám. A munkaterületemet illetve aktív éveimben mindvégig önkormányzati dolgozó voltam. Pályafutásomat nagyon fiatalon itt kezdtem Decsen, a nagyközségi közös tanácsnál, mint cikkegondozó. Feladatom az volt 1 éven keresztül, hogy az akkor nem régen, talán 1 évvel ezelőtt betelepült romákat, akik akkor novemberi utcában laktak, felmérni, meg voltak a szempontok, minisztériumi feladat volt, hogy kell felmérni. Minisztérium finanszírozta az én munkabéremet, és én nagyon megismertem a decsi romákat, én megszerettem őket, ők is engem, és tehát ezt csináltam 1 évet. Amikor ennek a feladatnak vége lett, a tanácselnök úr megkérdezte, hogy marad még itt dolgozni. Hát igennel válaszoltam, akkor volt a pici fiam, Gyes még nem volt, és hát ott laktunk a főutcán a tanácsházának szembe, tehát így ragadtam meg a decsi tanácsot. 1 év múlva felvételiztem Budapesten a főiskolára, ami szakirányú. Hát szerencsére elvégeztem, hozzáteszem saját költségen, mert azért a decsi önkormányzat nem volt annyira gálánk, azt mondta, hogy itt nincs szükség főiskolai vagy egyetemi végzettséggel rendelkező emberre. A diplomám átvételét követően 2 hónap múlva hívtak Szekszádra, akkor a szexádi város, az járási jogú város volt, hívtak szociális és gyámügyi osztályvezetőnek. Hát természetesen elfogadtam, repültem, és örültem ennek a tisztségnek, meg ennek a meghívásnak. Később ismét tanulásba kezdtem, a Szexárd városi önkormányzat is nagyon dotálta a továbbtanulást, minden költségemet fizettek, nem csak nekem, másnak is, aki tanulni szándékozott, és így kerültem egy újabb diploma megszerzése után a Tolnavegyei önkormányzat gyámügyi főosztály vezető helyettesére, ahol gyámüggyel és szociálpolitikával foglalkoztunk. Hát ez a szakmai önéletrajzom 41 évi szolgálati idővel mindig vonultam. Köztisztviselőként, mint már említettem, a gyámügy és a szociálpolitika volt a szakterületen. Majd egész életvelő belecsöppentem Decsen a nyugdíjaztatás után 1 évvel, itt is a közéletbe, és 2006-tól 2010-ig önkormányzati képviselő voltam. E pozícióban töltött 4 év, nagyon sok tapasztalatot nyújtott, voltak hullámvölgyek, egészséges viták napi 1-24 órában. Sajnos értek méltatlan támadások, nem kevés, de soha nem gondoltam arra, hogy feladjak, mint ezeket kimásztam. Majd a következő, tehát én akkor nem indultam a következő már 5 éves ciklusra, ahol a Antal Zsolt lett a polgármester, de eltelt 1 év, és szóltak, hogy hát úgy néz ki, hogy bukik a mutatvány, új választásokat írnak ki, erre a 4 évre, akkor én megkérnek, hogy jöjjek vissza. Hát nem kérettem magam, mint a rendes lányok, én mindjárt igent mondtam. Tehát ez volt a második ciklus, amikor én képviselő lettem újból Decsen. Hát most ezt jó kérdés, ha valaki megkérdezi, hogy miért indulok én ilyen korba ezen a választáson. Ha nem kér meg a Csaba, akkor eszem ágában nincs, az jelenlegi polgármester biztos nem kért volna meg. Ez a település az otthonom, magaménak érzem, itt születtem, itt vannak rokonaim, én még érzek annyi energiát, hogy én szeretnék ezért a településért tenni.
Mindig azt hallottam, hogy a képviselőség az egy szolgálat, mely az itt élő állampolgár érdekében történik, viszont a mindenkori polgármesterrel kell együtt dolgozni, minden egyéni érdeket félretéve, és csak is a közösség érdekét figyelembe venni. Természetesen vannak elképzeléseim, nem is kevés, de én nem akarok olyan hosszú lenni, mint a Csaba, én csak a leglényegesebbeket mondom el. Elsősorban a törvényes működés. Ez, ami engem legjobban irritál. A testületi ülések soha nem voltak meghirdetve, ami egyébként maximálisan törvényellenes. A lakosság sem írásban, sem újság formájában nem értesült arról, hogy volt-e testületi ülés, azon mik voltak a napirendi pontok, és ha nem volt testületi ülés, ami kötelező, miért nem volt. Megjegyzem, minden testületi ülés nyílt, azon a lakosság bármikor részt vehet. Kivétel, amit a jog biztosít, hogyha olyan téma van, hogy zárt körű ülést kell elrendelni, ez azonban nem gyakori. Fontos feladat a lakosság folyamatos tájékoztatása, akár írásba, újság formájába, vagy pedig a helyi televízión keresztül. Ehhez szükségeltetik a helyi televízió visszaállítása, ami adott, pár fillért kell rákölteni és üzembe lehet helyezni. Az volt a válasz, amikor én ezt felvetettem egy évvel ezelőtt, hogy 30 embert megkérdeztek a Natiboltba, 30 idős embert a Natiboltba, és mind a 30 azt mondta, hogy hát minek az. Na most elhiszem, hogy megkérdeztek 30 embert, de az a decsi lakosságnak hány százaléka. Tehát én ezt nem tartom ezeket a válaszokat számszakilag tekintve mérvadónak. A helyi rendeleteket nem ismerik a decsi emberek, a településen élők. Nincsenek tisztában azzal, hogy milyen élethelyzetekben, milyen kérelemmel fordulhatnak az önkormányzatokhoz, milyen segítséget kaphatnak. Minden lehetséges fórumon propagálni kell a tájházunkat, ott is a forgalom a nullával egyenlő, pedig voltak olyan évek, hogy szombaton, vasárnap 3-4 busz állt sorba az utcába, míg bejutottak a csoportok a tájházba. Itt valami nagyon-nagyon elakadt. Ami az én szívfájdalmam. Talán a jelenlévők kevesen tudják, hogy valamikor 3 decsi módos gazda jelzálogjogot vett fel a házára, a földjeire, összedobták a pénzt és felépítették a decsi tanácsházát. Minden lehetőséget meg kell ragadni, hogy ez az épület visszanyerje a régi állapotát, és ez minél előbb szükségesek a komoly lépések. A polgármesteri, illetve egyik nap kaptam egy olyan e-mailt, hogy mondjam már meg, hogy miért okoskodok, és mondjam már meg, hogy miután 2 ciklusban voltam képviselő, miért nem akkor újították fel a tanácsházát. Én most üzenem, mert nem válaszoltam, hogy egyszerűen azért nem újították fel abba a 2 ciklusba, mert nem volt rá pályázat. Egyetlen oka volt, és egyik ciklusban se rendelkezett az önkormányzat annyi pénzzel, hogy ebbe belevágjon. Történtek felújítások, még a Vicó idejében is, és az Antal Zsolt idejében is, de azok a felújítások nem voltak elegendőek ahhoz, hogy az épületnek az állaga ne romoljon. A jelen bemutatkozásomnál lehetetlen felsorolni azokat az elképzeléseket és azokat a fontos teendőket, amik itt előttünk állnak, és a jövőbeli munkámmal szeretném segíteni a település építő teendő végeзвitelét. Hát ehhez szükséges az önök megtisztelő bizalma, megválasztásom esetén az általam nyújtott ismereteket tartalmazó tisztességes munkával tartozom önöknek. Köszönöm, hogy meghallgattak.
Tománka Zsolt vállalkozó, aki a múltban többször segítette településünket társadalmi munkákkal, emellett pedig az öreg fiúk foci csapat motorja. Igaz, Zsolt élt a markoláshoz, de azt megígérhetjük, hogy az önkormányzat számlájáról nem emel el semmit. Nagyon szépen köszönöm. Jó volt ez a felvezető. Hát igen, én Topánka Zsolt vagyok, 54 éves. Decsi. Lőjem a mikrofon. Bejjebb? Még egyszer mondjam el? Akkor elmondom még egyszer, hogy Topánka Zsolt vagyok, 54 éves, Decsi, vállalkozó, az öreg fiúk csoport, az öreg fiúk csapat motorja, és elég jó, hogy izgulok most, megmondom őszintén. Idegen ez nekem, hogy itt akár ennyi ember előtt is tudjak beszélni, de össze kell szedjem a gondolataimat, mert egyébként vannak elég komoly gondolataim ezzel a választással kapcsolatosan, de talán annyit el tudnék mondani, hogy én is változást szeretnék. Én úgy érzem, úgy tapasztalom, hogy Decsen most ilyen diktatórikus rendszer van, ami nekem abszolút nem felel meg, nem tudok ebben azonosulni, és ezzel szeretnék változtatni. Egyébként, ami előttem elhangzott, azzal mindenen egyetértek, nem is tudok hozzátenni, elmenni sem tudok ebből, úgyhogy hát azt szeretném mondani, hogy támogassanak minket, szavazzanak rá. Köszönjük a bemutatkozást! A következő jelölt Pataki Dániel, akit sokan ismerhetnek a Falugyűlés Decsen Facebook csoport adminisztrátoraként. Ebből kifolyólag a múltbéli dolgokkal kapcsolatban sok információja van, és nem mellékes megemlíteni, hogy gyerekkorát a Kossuth utcában töltötte, ma pedig a Decsi szőlőhegy lakosai közé tartozik. Tisztelettel köszöntök mindenkit. Akkor a nevet már nem mondom. A Kossuth utcában a háziparral szemben nőttem fel. Ide jártam óvodába, iskolába, majd Szexárdra János gimnáziumba, orosz nyelvi szakra. Hát ez úgy már predesztinált azt, hogy volt olyan nyelvtudásom, hogy kikerültem a akkori Szovjetunióban, még most már Európa Uniós tag, régebben független állam közössége volt Rigába, polgári régi forgalmi egyetemre. Ott 5,5 évet töltöttem el. Majd visszatértem szülőfalumba. Még elég sokáig itt laktunk a Kossuth utcában, de sajnos szüleim halála után hát még az öcsém egy darabig itt lakott. Elnézést, van egy öcsém, meg egy húgom. Majd hát sajnos el kellett adjuk, mert egyedül nem tudta volna fenntartani. Illetve hát mi is segítettünk benne, de nehéz volt így messziről. Illetve hát én a Decskeiről, de a húgom Veszprémben lakik és dolgozik. Azt szeretném még elmondani, hogy biztos mindenki emlékszik rá, hogy akárhányszor volt lakossági fórum vagy választás, sőt az említett falugyűlés Decsen is én a Decsi-hegyi útnak a
megépítése mellett kardoskodtam. Ugyanígy a Szőlőhegyi szakaszon a Várdomtábla és a Tisztány közötti részen vezetékes ivóvízért. Sajnos ez nem tudott megvalósulni, egyik sem. Az ivóvíznek a problémája akkor merült fel, még édesapám halála után egy darabig én voltam a hegybíró, és egy hegyközségi gyűlésen felvetették a gazdák, hogy száradnak ki a kutak, és nem tudják a pincéjüket fenntartani, hordok, mosni, stb. Már akkor elkezdtük Bicóerdőnél, aztán Antal Zsoltéknál én azért álltam oda, mert megígérték, hogy ez meg lesz oldva, és most pedig, mivel nem sikerült egyik sem, megpróbáltam képviselőként tenni azért. Félreértés ne esik, nem csak a Decsi hegyet szeretném képviselni. Amit még elfelejtettem, hogy 91 óta dolgozom ugyanazon a munkahelyen, a szexuális távfőszolgáltatónál, bejártam mindenféle pozíciót, jelenleg kazánüzemvezető vagyok, 25-30 embert irányítok, illetve a társult és hőellátási oldalát. És akkor ennek kapcsán szeretném mondani, ami engem Deccel kapcsolatban izgat. Szintén műszaki dolgok, tehát ugye én a fűtés, víz, ellátásban vagyok otthon. Ha jól tudom, akkor Deccen még mindig rengeteg eternítő van az ivóvízhálózatban, ami mérgező, illetve meg szeretném majd vizsgálni, vagy megnézni, hogy az energetikai dolgok azok hogyan állnak. Lehetne spórolni, lehetne megtakarítani. Nagyon maradban ennyit szeretném mondani. Köszönöm szépen. Végül, de nem utolsó sorban fogadják szeretettel dr. Pap Csabát. Csabát nem igen kell bemutassam, hiszen 17 éve tevékenykedik falunkban, mint képviselő. Nem csak életszínvonalunk növekedésében támogat bennünket, másodállásban gyógyszerészként tevékenykedik. Ne felejtsük el megemlíteni a sakklubot, amely évtizedek óta különleges eredményeket ér el. Igaz, Csabának már rengeteg szép eredménye van, de most legújabb céljaként azt tűzte ki, hogy a jelenlegi vezetőségnek adjon egy mattot. Köszönöm szépen a szép szavakat, sakról már nem is kell beszélnem. Szeretettel köszöntök mindenkit, aki eljött és már tudja, hogy rá fog szavazni. Még nagyobb szeretettel köszöntöm azokat, akik most fogják eldönteni, miután meghallgattak bennünket, és ránk szavaznak. Szeretettel köszöntöm még nagyobb szeretettel azokat, akik szúrós szemmel nézik most itt, hogy mi mit csinálunk és kik vannak itt egyáltalán. A kamerán keresztül szeretnék üzenni azoknak, akik nem tudtak vagy nem mertek eljönni pont a szúrós szeműek miatt. Őket is nagyon szeretjük, és várjuk, hogy majd szavazzanak ránk. Egy idézettel szeretném kezdeni, pontosan egy imával. Nem vagyok vallásos, mert ateista vagyok. Ez azonban mégiscsak nagyon jó, és így azt hiszi Szent Ferenc imáról van szó, aki azt mondta, hogy Uram, adj nekem türelmet, hogy puskázom nekem, hogy tudom kívül. És mi nem vagyunk a szavak emberei, ezt ugye észretettetek lenni, kivételével, mi tettek emberi vagyunk, még odaállunk a felül, és ezt nem csináljuk. Tehát azt mondta, azt hiszi Szent Ferenc, hogy adj türelmet ahhoz, hogy elfogadjam, amíg nem tudok változtatni. Adj nekem bátorságot, Uram, hogy változtassak azon, ami lehet, és adj nekem bölcsességet, hogy a kettő között mindig különbséget tudjak tenni. Hát most itt ez önöknek is nagyon jó ez a kis ima, mert bizony választani kell, változtatni kell azon, hogy lehet, elkövetni, mi lehet, mind kell. Tehát a Feri bácsi nagyon régen értett az Szent szavai ma is időtávok. Be kellene mutatkoznom, mindenki ismer szerintem, aki itt van. Én 88-ban kerültem ide Decsre, áprilisában, tehát megvan a 36 év, remélem nem számoltam el. Akkor én ültettem egy cseresznyefát, ez azóta egy szimbólum, ami itt tartózkodásunknak. Még kicsit öreg már cseresznyefával, ez már elég nagy életkor. Szedtem egy kis
fórum után lesz egy lehetőség rá, hogy távol csereszkezni, lesz egy kis elfogadás, és akkor tudunk beszélgetni személyesen is. A sakról, nem tudom mennyit mondjak, tegnap emlékezett csapatom harmadszor is bajnok lett, sorozatban harmadszor összesen 9-szer, ma délelőtt itt járt a Duna televízió, nem tudom, valaki készítette, hát a sakról volt kíváncsi, és mit tehetek róla. Holnap születik meg a második blokkám, úgyhogy nagyon happy vagyok, egy már van, aki másfél éves, és a következő holnap indítjuk a szülést, mert kicsit túlhordtuk, és hát erre valószínűleg mindészki nem akar kijönni, lehet, hogy igaza van. 3 gyermekem van, hogy a feleségem Amerikát nem kell bemutatni, együtt jöttünk ide gyógyszertárba dolgozni, és mert akkor elődünkben nagyon el akart menni. Én 93 óta Őcségben dolgozok, bocsánat, hogy gyorsan beszélek, azt mondtam, hogy te tényleg gyorsabban forogál, mint egy nyelvem, és azért haladok. Tehát én Őcségben vagyok igazából a feleségem, mint Lecsek, ezt mindenki tudja. 2 nagyobb gyermekünk gyógyszerész, nagyon büszkék vagyunk, rá menjünk is gyógyszerész, másik mérnök, mert egy diplomák szóval kerültek, hogy van mindenkinek már diplomája. A családban mindenki gyógyszerész, van mérnökök is, orvosok is van, úgyhogy nyelvvizsgák is vannak, bőven nekem nincs, még oroszul tanult az egyetemen, oroszul szivargatoztam a szakmai gyógyszerész, oroszul tanultam, mert ez borzalmas volt. De több nyelven megértettem magam, több országban elboldogulok, nem kell beszélni, hát mindenki szóba kerülhet. Vágjunk vissza a lényeg. Tehát én, ha elmegyek egy országba, ahol nyaralni, akkor én egy 200 szóval fölkészülök, és akkor az ő nyelvükön rendelek. Mindig megmosolyognak, de nagyon összebarátkozok rögtön, mert tetszik nekik. Tehát én ennyire a nyelvtudásomról. Itt falusi képviselőként nem nagyon kell nyelvtudást, tehát igazából nem volt még kuncsaftunk. Nos, magamról még itt. Hát ugye biztos tudják, hogy a sportversenyt elnöke vagyok, a női kézi csapatot is én alapítottam, sajnos elfolytak a lányok. Az öreg fiúfoci csapatot én csináltam meg, mert mindenki szerette volna, de amikor a papcsolat azt mondta, hogy lesz, akkor lett. Aztán van egy egyesületünk, az Életünk Becsét Egyesület, fákat ültetünk. Van egy alapítvány, ami a sakkozó, tehetséges sakkozó gyerekeknek gyűjt pénzt, és őket támogatja. Egyik gyermek, mint tavaly Egyiptomban játszott a világbajnokságon, neki gyűjtöttünk pénzt. De ennyit magamról, mert úgyis mindent tudtok róla, és ismertek, mint a rossz pénzt. Bocsánat a tegezésért. Regman Csabáról szeretnék beszélni. Ugyan elmesélte ezt a sztorit, most nézzük meg a másik oldalát, hogy eljött hozzám többször, és mindig nemet mondtam. Hát eljött hozzám valamikor februárban, és sorolta a problémákat, és én azt mondtam, ezt miért tőlem kérdezed? Hát én nem vagyok benne a szűk csapatban, itt egy polgármester egyedül irányít, de képben volt, tudta, hogy miről van szó, és azt mondta, hogy azért jött hozzám, hogy induljak vele képviselőként. Én azt mondtam akkor, hogy nekem megvan a jó kis életem, munkám, családom, sport, minden hobbi, kerek az életem, nekem ez nem kell. Én már voltam több polgármester mellett. Képviselők mindig azt játszották, hogy egy szűk többség, azon mindent eltettünk. Én mindig valahogy kívül voltam ezen a körön. Talán Antal Zsolt idejében nem, de a vége fele ott is. Ő sajnos elment. Na, akkor én leutaztattam. A Csabát elment, visszajött egy hónapova, megint sorolja a problémákat. Honnan tudsz itt a faluról? Hát ő jár az embereket, az utcákat is, beszél az emberekkel is. Szinte több problémát tudod felsorolni, mint én, hogy mit kellene csinálni, rossz a világítás többen. Járnak én a vasút mellé, a civil szervezeteket föl kéne pörgetni, focicsapat kell, a műfős focibász öltözőkkel, meg jó, itt ugye minden. És mondta megoldásokat is, mert ötlete is van. Hát én mondtam neki, hogy én nekem tele van szívem ezzel a testéti dologgal, mert nem is járok be, én ezt nagyon utálom már, nem kell ez nekem. Jó, harmadszor is visszajött. Újabb ötletekkel, újabb területekkel, újabb problémákkal, most már azt is tudom, honnan lesz a pénz. Hát megint elmentem, és mondtam, hogy nem. És akkor egyszer csak megláttam ezt a csapatot. Már bocsánat azok, akik itt vannak, de hát nagyon gyenge ez a csapat. Rögtön megcsináltam a telefonon, ha bárkivel beszéltem, mindig azt mondtam, hogy ez világvége. Tehát ilyen gyenge csapatot tud a polgármester összeállítani 5 év üzemelés után, ez borzasztó. Ugye nincs ott a 3 legelső katonája, akik elektroszatot szerezték, Józsi bácsi, jó magam és a Huber alpolgármester, nincs ott. Hát vajon miért? 5 sikeres évvel dicsekszik. Nem akarom szabadulni a polgármestert, és nem negatív kampányt akarok indítani, de ezt most el kell mondanom. Egyébként majd várom ezt a kérdést, hogy miért nem járok be 2 év a testétülésre. Akkor azt elmondom most, ezt vagyok. És akkor, amikor már 15 telefont kaptam, meg messenger üzenetet, meg hívást, meg messenger hívást, meg úgy tudja, mit nem, hogy csak valahogy csinálni kell, hát valami mozduljatok meg.
Nem azt mondta, hogy benned vagyok, hanem azt, hogy akkor újra beszéljük végig. És akkor újra elmondta az ötleteit, a javaslatait, a megoldásokat is el, és akkor úgy eldöntöttem, hogy akkor én elindulok vele. Nem vagyok a szavak embere, még egyszer mondom, nem tudok beszélni, Gyöngyinény tud, vagy mindig ő lesz a szójövőnk, de tele vagyunk ötlettel, tervvel, és meg akarnám az üzemet. Mi úgy látjuk, hogy itt 4,5 évig nem történt semmi más, csak a fűnyírás. Fűet akkor is lenyírták ilyen röviden, amikor szárazság volt, és majd kiégett, meg locsolták a muskátlikat, azt akkor is locsolták, amikor este 10-kor jó kis zápor volt, és reggel 8-kor csorgott le a víz, úgy locsolták. Engedték, ez egy eső volt. Azon kívül én úgy látom, semmi nem történt. Ugye 500 millió forint pályázati pénzzel Csicsekszik polgármester, azon volt, hogy 2 milliárdot adott ide. Én nem látom ezt a falon egyiket se, de egyébként ezek a számok valóság, de negyed annyit tudod idehozni, úgyhogy ő a párt támogatottja képviselőjét az ő szerében indult, tehát illet volna kicsit többet idehozni a nagy embereknek. Arról is kéne beszélni, hogy nekem mik a terveim személyesen, de Csaba már annyi mindent elmondott. Hát először is szeretnék egy jó testületet, ahol vita van, nyilvánosság előtt, összecsapnak az érvek. Néha azt mondják, hogy halasszuk ezt a napi pontot, mert nem tudunk még mindent. Kérdezzünk meg 2 szakembert, menjünk ki a helyszínre. Itt a 4,5 év alatt ez nem történt meg. Itt 4,5 év alatt szavazásra teszünk, igen, polgármester úr. Szavazásra teszünk, igen, polgármester úr. Itt egyetlen módosító javaslat, egyetlen halasztás, új napi rendi pont nem volt. Úgyhogy én már rég nem járok el, de ezt majd külön elmondom pontosan, melyik volt az a pillanat, amikor már abszolút nem jártam be. Nem mondtam le, mert ezért testőrtanyagok megjönnek, mindent látok, mindent tudok, és bármikor bemehetek, kikérhetek anyagot, még nem tettem meg, de lehet, hogy fog fordulni. Nagyon fontos a dolog, ez a novemberig még ez a testület, még meg a polgármester helyén maradt. Én nem tudom, hogy tudták azt kitalálni, de nem tudom, mindenki tudja. Június 9-én választunk, és hiába lesz új testület, legyen, akkor is a régi még ott fog ülni, és ott novemberig még csinálják a dolgát, ezt nem értem, ez fölfogadatlan. Azt a polgármestert, akit leváltanak, azt ki fogja üríteni a kasszát, meg nem fog semmit csinálni, mert miért csinálnak, meg lesz sértődve. Legalábbis Decsenek így szokás. Voltunk Györgykönyvben egyszer a Életű Decsért Egyesület kirándulni, házigazdánk éppen regnáló polgármester volt, elvitt bennünket a pincébe, megkóstolt a borait, és elvitt egy másik pincébe, és nem találják ki volt a másik pince tulajdonosa, az előtte levő polgármester, akit leváltott. De nálunk nem lehet ilyet csinálni, itt kell jönni mind a 3 polgármesternek, közös fórumot kéne szervezni, de nem. Míg azt is nehéz volt összehozni, hogy beessünk miatt beteremben. Még ilyen nem volt, én régóta itt vagyok a csapatban, 17 éve rekordtár vagyok. Azt hiszem, Decsen nem van még senki egyik képviselő. Nekünk most fizetni kell bérletidőt, de itt lehessünk. Ilyen még nem volt. Nem is hiszem, hogy ez jogos. Most nem tudom, azt mondották, hogy nem tudjuk kifizetni helyen a csapat. Bármelyik nem tudja ezt kifizetni, és akkor nem jövünk be, de bejöttünk. Nos, hát a terveimről még a civil szervezeteket kicsit meg fel kell pesdíteni, meg kell őket kicsit erősebben támogatni nyilvánvalóan, nem csak pénzzel, hanem hát eseményeket kell szervezni, hogy bemutatkozhatnak, mert kicsit leülünk, mint az iszap ez a dolog, a Covid miatt is részben, mindenki létszámgondokkal küzd, lépni kell valamit. A sportterület felrendítésében Csaba már lépett, foci egyesületet alapítottak, én ugye mást javasoltam, mert nekem az a rögesztém, hogy a műfős pályához kellene egy öltöző, és akkor abban egy büfé, vagy egy terasz, egy főzőhely, és akkor olyan foci élet lehetne. Pár éve szerveztem kispályás bajnokságot, 8 csapattal indult, aztán egyik nem jött meg, 7 lett, és akkor minden szerdán játszottunk egy bajnokságot. Ebből lehetne rengeteget csinálni. De hát az öltözőépítés az úgy volt, hogy ugye Antal Zsolti meg kért, hogy hol rögtön építünk öltözőt, persze. Mi Reinhardt Ádival terveztünk egy nagyon jó 2 konténer, 9 méteres konténerből, kis féltetővel. Ilyen pöpez lett volna 3 millió forintból az egész, meg lett volna, mi az öregfél foci csapattal vállaltuk volna, mert van markós, villanszerelőnk, meg festünk, meg asztalosunk, meg mindenféle mesteremberünk van, hogy mi azt befestjük, beállítjuk, ablakot teszünk bele, tetőt teszünk bele, betonozunk, mindennek csinálunk. Nem lett meg. Nincs WC-nk, nincsen vízünk, szörnyű. És hát, mindig hozzá kell tenni, hogy ha más nem szervez focit, akkor nincs foci, csak én tudom, nem tudom, én a sakkozó nekem kell szervezni. A május elsői focik, nem tudom, ki emlékszik rá, volt, amikor a templom téren fociztunk, ez nagyon jó volt, akkor fociztam egy Zsoltival először, és ment mint a motor, azóta is nagy haverok vagyunk. 4 pályát festettünk föl, 27 csapat játszott, és volt 4 női csapat, gyerekcsapatok is voltak, nem csak felnőttek, és ezt én szerveztem, én a partikus a sakkol. Aztán szerveztünk a focipályán is
május 1-én többször is, és mindig nagyon kellett, és most már megöregettem, mert nem megy ugye a foci, hogy a fiatalok a fociznak, mondtam, hogy nem csinálom, csinálja más. Na, akkor ebből egy május 1 lett, most is sikerült jól, azóta nincs foci. Én szerintem olyan focit kell csinálni, nem megy el most csapatot csinálni, hanem műfős focipálya, öltöző is, mindenki ott focizzon. Mert ha csinálom 2 6-os csoportot, egy A, meg B csoportos bajnokságot, az 12 csapat, az 120 fiatal focizik. Egy megyehárós csapatban focizik 16, 5 nem decsi, és belekerül Isten tudja, hogy jó fordító. Én sokat beszéltem, tudom, többet, mint a Csaba, és ez nem illik, hogy a főnököt én fölözzem, de tudnék reggelig. Én sem a szavak ember, nem szeretek sok emberről beszélni, és nem szeretek. Nem is tudok. Egy idézettel jöttem, még készültem a végére. Ez egy zen-mester. Ez a buddhizmus. Megkérdezték az idős zen-mestert, hogy a tanítványi mester, meddig kell még várnunk, hogy a dolgok jobbra forduljanak? Így válaszolt a mester, édes fiam, ha várunk, akkor sokáig. Na most mi nem akarunk várni. Részben 9-ig is szavazni kell, tehát mire is várnak, tehát mi változatot szeretnénk. Arra kérem önöket ezt a csapatot, ott az X-elésnél. Még egy fontos dolgot szeretnék elmondani. Ugye zavart okozott a fejekben az, hogy a Heimann Csaba polgármesterként is indul, és képviselőként is indul. Tehát akkor bemegyünk a szavazó fülkébe, akkor lesz egy papír, 3 polgármester lesz rajta. Érdekes, hogy az első sorszámot húzta a Csaba sorsoláson. Én égi ilyennek leszem, meg kell x-elni az első nap. A Heimann Csabát egy X-et lehet csak csinálni, X-elni, tehát nincs több. Jön egy másik papír, lesznek rajta 19 képviselő jelölt, ott megint a Heimann Csabával kezdődik, az megint égi jelölt, és ő lett az első, ott megint be lehet x-elni a Heimann Csabát, mert olyan polgármester jelölt, aki ha nem ült be, tehát nem polgármester lesz, akkor képviselőként is dolgozni akar benne a faluért. Azért ez lényeges különbség. Úgy is kezdte, hogy ő csak képviselő akar lenni, aztán valahogy eltévedt és kitalálta ezt a polgármestert, ha elbeszélték, én nem tudom pontosan, hogy történt, és akkor arra a papíron akar az elég, hogy 6 X-et lehet tenni. Tehát akkor bennünket, mind az 5-ünket be tudnak X-elni, mi nem akarjuk megengedni, hogy az összes képviselő, lesznek ott még kiváló emberek, tessék még be-X-elni 6-at, tehát oda 6 X-et lehet tenni, és a Heimann Csabát mindenképpen be kell X-elni. Ez még nagyon fontos. Ennyit akartam mondani, köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Kedves érdeklők! Az elhangzottakkal kapcsolatban esetleges kérdéseiket, javaslataikat, meglátásaikat most feltehetik az érintetteknek. Elnézést, hogy nem állok föl, nem vagyok tiszteletlen, csak súlyos beteg. Szabó Zsefri vagyok Tabánban. Hangzott el egy-két dolog, hogy Tabánban mit szeretnének. Szeretnék egy kicsit bővebben hallani róla. Elnézést. Nekem ez a technika, ez nem igazán jön össze. Tabánban az elsődleges, hogy a vízzelvezetés megoldás. Végre nem papírból kell olvasnom, hanem szívből. Lementem eső után, megcsinálták a vízzelvezető árkot, csak az a baj, hogy a széle 50 centivel följebb van, mint ahova levezet a víz. Építőmérnök vagyok. Ezben nem tudnak megfogni. Az összes út mellé, ami lent van Tabánban, egy szegélykövel megkísérelni. Csak egy buktatókő, annyi. Az autóba be lehet állni, a vízt el tudom vezetni. Nem kell külön állók, nincsen semmi. Így kezdeném. A többi segítség az, hogy kicsit a lakosságot segíteni, az nem hozhatom most elő, de benne van a Papcsabának a tervezetében, hogy igenis szeretnénk a lakosságot is anyagilag is támogatni, de ezt nem mondhatok semmit erről, mivel nem tudjuk az anyagi forrásokat benn, de az biztos, hogy az elsődleges az, hogy csapadékvízelvezetés, utána az, hogy csinálni egy állatmenhelyet, és a kóborkutyákat igenis begyűjteni, mert életveszélyes Tabánban, én szórólapozom Tabán, életveszélyes néha Tabánban,
És igenis, ha valakinek ott a kutyája ment helyen, az oltásokat tőlük megkapják, és utána szerződéssel hazaviheti, hogy gondos gazdája lesz, és rendesen kezeli az állatot. Neki 10 kutyája volt otthon a feleségemnek, én inkább nem mondok róluk, mert már annyi van. A harmadik a közmegvilágítás. Igenis fejleszteni kell a közmegvilágítást, nem csak Tabán, az egész településen. Tehát ne legyenek fekete vakfoltok. Erre van egy nagyon jó megoldás, szomszéd település, mégiscsak föl kell hoznom, csak bocsánat. Szomszéd település megoldotta, lehet rácseréltette az egészet, ezért be tudtak sűrűbben is tenni. Nem lett a rezsiköltsége több a településnek, sőt kevesebb lett. Akkor ezt még nem lehet Decse megcsinálni. Lenne, akkor közmegvilágítás kibővülne, és minden sorokra egy kamerát föltennék, hogy a közbiztonság is emelkedjen. Ja, és múltkor felhívtuk, volt itt egy ilyen konfliktus helyzet, bocsánat, tudom, egy külsősöm, egy barátom hívta, de hát az olyan, mint én lennék, és a rendőrséget, és nem volt éjszaka rendőr. De csak mindig legyen, legalább egy rendőr szolgálatban. Köszönöm. Még egy Tabárral kapcsolatban. Például a Gyájdes sarkon fásigazás sötördig járunk a vízben, jártán nem lehet menni. Borzalmasak az utak. Sőt, én felém magasabb a gaz, mint a kerítésen. Azt úgy hidd el, hogy egy dzsugát közepén van. Erre nehéz válaszolni. Utoljára az Antal Zsolti küldte ki a közmunkásokat kézi kaszával, hogy körbe karikálva legyen látva. Erre egy gyors hasonlatot mondok. Amennyire Tabán el van felejtve, annyira a Decsei sem létezik a jelenlegi vezetőségnek. Tehát valljuk be, biztos jó egy rendezvényt, koncertet itt csinálni, és azt hiszük, hogy akkor ezzel megfogtunk valamit. Ezzel nem fogtunk meg semmit. Azzal fogunk meg, hogy kimegyünk az ember közé, és a gondjaikat megpróbáljuk megoldani. Decsen sajnos csak vasútól fölfele létezik Decsen. Ott van díszítés, ott van minden, ott van bolt, ott van minden. Tehát itt vasútól lefele, Tabán és Szőlőhely nincsen, már Decsi Szőlőhely. És igen, nekünk egyben kell fogni. Lehet, hogy kevesen vagyunk. Legyen még 2 képviselő, másik 16-ból, mert nem 19-16-an vagyunk, képviselőjelöltek. Legyen abból még 2. De úgy akarjanak, hogy ahogy elmondta Csaba, és vitatkozás legyen. És igenis oldjuk meg azt, hogy Decs együtt dolgozzon. Tehát ami Decshez tartozik önkormányzatilag, az Decs, és felügyeljünk arra, hogy mindenhol, ne csak ott vágjuk a füvet, ahol bejön a politikus úr, és látja, hogy hú, de szép virág, le van írva a fű. Nem, egész település Decshez tartozik. Még el van vágva, és azon kívül, ha oda kijössz, csúgge. Hétvégén meglátogatnám, és megnézem. Nagyon szívesen. Szeretném is, hogy lásd, hogy mi van. Köszönöm. Én köszönöm szépen. Tavaly én is mutatok valamit, elég hogy hallom, nem kell még rakon. Úgyhogy végigmentem a múlt héten a Dalma utcán. Ott van egy beteg ember. Igen. Annyira beteg, hogy alig bír kijönni a kapuig, de idáig ér az neki. Az udvarára, hogy egy embert, egy közmunkás, vagy akármilyen embert nem lehetett volna már oda az önkormányzatnak kiküldeni, hogy az ember eszik, vagy nem eszik, vagy lekaszálna, mert még a kutyájáig sem tudott elmenni a gazdába. Én még ilyen nem láttam. Nem úgy magára irányul, mert még nem távol van tőle. Csak ez megüt és megállta vele, hogy ma még nem evett, mert nem tud kimenni a kajáért. Ez is egy érdekes felvetés. Nekünk most június 9-e egyáltalán kellene az, hogy közel kerülhessünk ahhoz, hogy megoldhassuk. Ez 5x. Utána van az, hogy sajnos 5 hónapig imádkozunk, hogy ne legyen valami, hogy teljesen levisszük a települést, és októbertől tudunk mi lépni. Én megfoghatom a fűkaszát, erre már volt tavaly példa, de nem tudok én egy kézbe venni mindent. Sajnos a település vezetősége, mondom, itt csak az számít, ami neki érdek. Most bocsánat, úgy beszéltük, hogy ma megbeszéltük, hogy nem lesz semmi negatív kampány. De ha a kérdés így kívánja.
Nem, sajnos az a baj, hogy nem csak ott van egy ilyen probléma, sok helyen van. Én olyan helyen is voltam bent aláírásért, ahol azt mondták, hogy mi nem tudunk menni, mert a mozgásunkkal probléma van. És nem biztos, hogy el fogunk tudni menni szavazni. Hát mondom, miért? Tehát van önkormányzati busz, kell menni, és aki nem tudja, az, hogy mozgódnát kell kérni. Miért ilyet lehet? Tehát az a baj, hogy a lakosság még tájékoztatva sincsen semmi lehetőségről. Mit lehet? Sokan sem tudják, hogy mit lehet. Akkor hogy várjuk el azt, hogy egyáltalán segítsen? Erre elmondtam. Én köszönöm. Azt szeretném megkérdezni, hogy... Elnézést kérek, ide hozhatom a mikrofont. Tehát azt szeretném megkérdezni, hogy azzal kapcsolatban, ugye, hogy én nekem az az általános tapasztalatom pártunk és kormányunkról szemben, bár elmondom, hogy Fidesz, ortodox Fideszes vagyok, hogy szeretnek adni. És ugye, hogyha adnak, akkor diktálják a feltételeket. Hogy vannak-e olyan tervek, mint ahogy látom az egyes csatornán, számtalan faluban, hogy bevételnövelés. Tehát ugye most gondolom én, hogy itt a faluban a helyi mezőgazdászok is egyéb ilyen vendéglátósok fizetnek iparüzési adót, ebből a bevételből van valamennyinek, hát tehát a maszek munkások, akik vállalkozók, na ez a legfeletti szó, tehát a vállalkozók fizetnek iparüzési adót, és én elmondom őszintén, hogy nekem már 40 éve veszőparipám. Ugye én már 46 éve élek itt a faluban. Én is gyűjtment vagyok. Bár most már megkérdezik tőlem, hogy emlékszek-e rá, hogy a szállásom ez volt, meg az volt. De ami a lényeg az, hogy ez azóta veszőparipám, hogy ugye ahelyett, hogy hát munkahelyteremtés lett volna, hogy idehozni olyan vállalkozásokat, amik ugye egy kis növelték volna az iparüzési adót, inkább leépültek, ugye megszűnt a házipar, egyéb ilyen dolgok. El kell mondjam, hogy nem ennek a vezetésnek a problémája volt, de ott is 5 millió forintom volt. Nem tudom, Csaba emlékszik rá, hogy túléljenek. Hogyha adott volna az önkormányzat, akkor nekik ennyit, akkor sikeresen túléltek volna. De nem ez a lényeg, hanem az a lényeg, hogy én szerintem addig, amíg ezekre a dolgokra nem megyünk rá, addig úgy van, hogy szépen lehet falat építeni, meg tetőt rakni rá, csak nincs alapja. Ezt szerettem volna elmondani. Most erre én fogok válaszolni. Hát kedves Péter, azt tudni kell, hogy az önkormányzatokat az állambácsi alulfinanszírozza. Elvesz feladatokat, elvesz pénzeket, semmire sincs lóvé. Tehát ez így tessék érteni. Semmire nincs. Ha nagy cégek lennének Decsen, és nincsenek, akkor lenne iparüzési adónk. Azért van egy 50 millió körülbelül. Mi olyanban, hogy adót vessünk ki, nem gondolkodunk, hát miért is gondolnánk. Ugye a Csaba járja a házakat és az emberekkel beszélget, és nagyon sok helyen felvetették ezt a 10 000 forintot kommunális adónak hívjuk, hogy mi is ez, hogy hát ez is fáj. Pedig ez nem egy nagy összeg, az 10 000 forint, mindig azt mondom, aki dohányzik, az ne is szóljon semmit, mert az 5 doboz cigi. Szóval, és ez egy évi 10 000 forint adó, de semmiképpen nem. Mi abban is gondolkodunk, hogy esetleg bizonyos anyagi helyzetben nagy családosoknál bizonyos kor fölött el is engednénk akár. Ugyanakkor én a véleményem az, hogy ugyanakkor a vállalkozókat meg a tehetősebb családok nyugodtan tudnánk 20-at is fizetni, és
és akkor nagyjából jövünk egára és kicsit differenciáltunk, de most nem tudunk nyilatkozni. Mi látunk egy fontos forrást, ahol tudunk spórolni. Hát a bal fele emelő pénzekről most nem beszélnénk, mert sok pénz ment rossz fele, de alpolgármester például nem alkalmaznánk főállásban. Az előző ciklusnak is mi úgy mentünk neki, hogy Mikoczi Zoli aranyos fiú volt, meg jó, de amennyibe ő belekerült, annyit nem ért a munkája. Tehát ugye a polgármesternek van egy óriási fizetése, nem mondom ennyi, és annak a 90% az alpolgármesteri, plusz még 20% költségtérítés, amit csak úgy hozzáteszünk, hogy minden költségére legyen. Ez egy 60 millió forint egy alpolgármester az 5 éves ciklusban. Ezt például megspórolnánk. Bár én ajánlottam magamat társadalmi állású alpolgármesternek, társadalmi állású alpolgármesternek, aki fizetés nélkül csak akkor helyettesíti a polgármestert, hogy elmegy Szabira, vagy éppen ha 2 helyre kell menni egyszer, akkor elmegy az egyikre. De nem voltam elég jó ez, hála Istennek, nem is tudtam alpolgármester. A fideszes bögrés beszéd után nagyon ciki lett volna. Tehát pénz az nincs semmire. Ezt azért tudni kell. Az, hogy ide hozunk cégeket, hát az ipari parkot kéne létesíteni, olcsó lakni telket, azt már ugye ellátni vízzel, gázzal, villanyal, hát ez olyan pénz, ami nincs, nem is lesz. Tehát ebben ne bízunk. Mi azt ígérjük, hogy nagyon nagy spórolás lesz, nem lesz ilyen drága alpolgármester, nem mennek el a pénzek így ide-oda a családi cégekhez, rokonokhoz, haverokhoz. Nincs negatív kampány, tudom. És akkor azért jut majd, nem kell Zoltán Erika koncertben, egy Zoltán Erika koncertből Tabával egyszerűen 200 méter járdát csinálni, egész biztos vagyok benne. Őcsényben például csinálják, hogy amikor azt mondja, hogy polgári járdát szeretnék, akkor az önkormányzat adja az anyagot. És a polgár meg a munkát. De lehet fordítva is, ki mit tud. És akkor felesben megvan, és akkor haladunk előre. A temetőkerítés nagyon jó példa volt, hogy ugye megmozgattuk a lakosságot, most magam reklámozom, 2 kerítést is tudtunk volna csinálni, azt tudni kell még, hogy ott a polgárok nem fizették a teljes kerítés árát, hanem egy olyan összeget szabtunk meg, amely beszállnak egy darab kerítésbe, amit úgy gondolt, hogy egy norvég család ki tud fizetni, ezt 40 000 forintot, nem is elhiszem a számokra. Én például a kamerákat is így szeretném föl. Most pánikszerűen kamerákat szerelnek, nem tudom, észrevették el a kedves szavazópolgárok, hogy pánikszerűen a csapa fölvetett a kamerák ellen. Korábban kellett a sodrogot fölvenni, és nem tudom, meg lennének. Valahogy jutott rá pénzt. A kamerákat én úgy csináltam, mondta, de előkerítést azt mondta, tessék, hogy volt, hozunk egy kamerát, 60-ban kerül, 10-es 30-at mi is, a voltunk eleje, föl lesz véve, be van kötve rendőrségre, betörés nem lesz. A patika biztos beszállt volna ebbe, és a legtöbb volt. És akkor féláron megvan. És akkor lenne a légkamerák, de még nincs. Tehát azt tudom mondani, hogy pénz van, akkor ezt csak spórolunk. Ugye a 3 koncert májusban, az egy utcai aszfaltozásra. Körülbelül annyiba kerül. Köszönöm a választ. A következő szeretném még kérdezni, látom nagy igény, lehet, hogy ez kifelé nem, a polgármesteri hivatal felé nem jut el, vagy szintén úgy van, hogy nincs rá pénz. De a faluban nagyon sok olyan idős ember van, aki alig tud mozogni, vagy mozgásképtelen, egyedül él, és telefonálgatnak szerencsétlenek egymásnak, hogy küldjél valakit, mert amit elhangzott itt a hátam mögött, a nyakamig ér a gaz, akkor nem tudok begyújtani, nem tudok szátrágni, hogy annak van-e lehetőség, hogy valami hospice szolgálat összeálljon. Van ilyen lehetőség, hogy hívják, hogy falu. És ha jól emlékszem, akkor volt is idesen meghirdetve ilyen állás, nem tudom, hogy betöltötték, de erről arra nem tudásom. Én ezt tudom. Nem jutnak el a kórházba, meg rendelőbe, ugye van 2 falubuszunk. Az Antal Zsolt idejében azért ez a falubusz, ez vitt az időseket, bevitt a labba, bevitt a röntgenre, bevitt a tüdőszűrőre, a rendelőbe. Ez sajnos megszűnt, nem tudom miért. Én nem tudtam semmire dönteni ebben a ciklusban, tehát én kizártak a döntésből, és végén nem döntöttek mindent, úgyhogy sajnos ez nem működik, de nem működnie kell. Azért nincs 3 buszunk, mert úgy kaptuk meg a második buszt, hogyha az egyiket ajándékoztuk. És nagyon furcsa egy pályázat volt, egy teljeket ajándékoztuk. Lehetne 3 buszunk is. Ez ügyben lépni kell mindenféleképpen. November vagy október után tudunk majd.
tényleg olyan idős, hogy télen nem tud bejönni, hogy egyébként oldalik van, központban 3-4. Ott kint egyetlen egy sincs. Hát ha nem lehetne boltod, akkor esetleg egy ilyen oszkó járműt, ami kivinni a kenyeret, vagy valami. Na, most kell válaszoljak. Hát a mellett ülő képviselőjelölt társamnak van egy nagyon jó ötlet, hogy hozzunk ide valami nagyobb élelmiszerboltot. Én nem tudom, van erre lehetőség, hogy ugye a boltok mindig maszákok vagy nagyobb cégek, tehát mi az önkormányzat nem alapít élelmiszerboltot. Tehát ezért nem tudom, mit tudnánk tenni. Van ott egy a régi TS volt, amit nyilván bírna lehetne venni jó pénzért a tulajdonosától, de volt is ott egy bolt, mert aztán nem. Tehát az, hogy egy kis légy, vagy egy spár, vagy valamit. Mert hasonló létszámú településeken van már ilyen. Mi azért közel vagyunk Szexárthoz, nem hiszem, hogy rögtön ugranak, amit szólok, hogy hozzatok egy spárt ide. Köszönöm szépen a Csabától ezt a vezetést. Egyébként gondolkodtam ilyesmiben, hogy esetlegesen, hogy szándék lenne, mondjuk aki ebben dönteni tud, hogy megpróbálni idehozni valami üzletláncot esetlegesen, fölmérni, hogy mekkora igény lenne erre a dologra, és esetleg megpróbálni idehozni. És pontosan azért, hogy az embereknek egyszerű legyen. És ne legyenek ennyire kiszolgáltatva. Hát én szerintem itt megint csak ez a lényeg ennek a dolognak, hogy van-e közös szándék. És erről tudunk-e vitázni, mert lehet, hogy én ezt feldobom, vagy csak azt mondja, mint az előbb is, hogy ez nem biztos, hogy ez működik. Helyben csak meg azt mondja esetlegesen, hogy próbáljuk meg. És akkor mit tudom, elindulunk egy ilyen irányba. És akkor lehet, hogy nemleges válasz lesz. De akkor is legalább meg van próbálva, meg van kérdezve. És akkor utána esetleg az embereket felé el lehet mondani ezt, hogy most ezt a választ kaptuk, hogy itt senkit nem érdekel. De mi alapja, hogy Pillanat, a kapcsolathoz szeretnék valamit. Csak az előbb a másik csoportból, a képviselőkről szóltál. Nekem ez nem tetszik. Megmondom, hogy miért. Itt, aki ül, mindenkit tisztelek és becsülök. De ugyanakkor a másik brigádban is valóban ember, aki tetőtől talpig tisztességes, mint a Tüske Miklós. Nem kéne egy kalap alá venni őket. Elnézést is kértem a jelenlévőktől, de azt szögezzük, hogy mindenki talpig becsületes és tisztességes ember, és külön-külön mindegyiket szeretem. De nincsenek azoknak a képességeknek a birtokában, ami képviselőnek kell. Ide több kell, ez egy más kávéház. És láttuk, hogy mi volt most ebben 4 évben ez a igen polgármester úr, úgy lesz polgármester úr, igen. És ezért őket jól meg is fizették a háttérbe, míg nekem 0 forint képviselő tiszteletén volt. 17 évig 0 forint. Ennél több kell. Ugye, Vékony Györgyé vagyok, 16 éve élek Becsen. És én nekem az egy észrevételem van, hogy ugye volt egy több kutunk. Ugye sok állat azért van a faluban. Tehát ha valakinek megdöglik egy állat, vagy bármi, hogy azt hova lehet tenni. Miért kellett annak megszűnni? Én erre is szeretnék válaszolni, mert én nem tudok erről. Kezdjük úgy, hogy most hogy van a megoldás ennek? Hát így van a megoldás, ugye a saját magamról beszélünk, tehát nekünk mi vettünk egy kis vonacot és megtörlöttük. Sajnos a kertet kellett elássuk. Tehát ebben is fertőzzük a fölhasonlót. Pont egy ilyet hallottam én is, hogy az lett megint a negatív kampányba a vezető úrtól, hogy a megoldás ásd el a kertetben.
Persze, fertőzzük. Miért? Spórolni kellett, biztos, csak nem ezzel kéne. Ezt mondom én is, hogy nem ezzel, ahogy spórolni persze, mert ugyebár ugye ez volt a köztemetőnél is, hogy a konténert vigyük hátra, hogy a lakosság ne abba dobálja a szemetet. Miért vigyük hátra? Hagyjuk elő, tegyünk fel egy kamerát, meg egy odaillő világítást, és akkor nem fogják oda. Ha végig is oda dobja a szemetet, ez ugyanaz. Tegyük ki, ne ezzel spóroljunk. Tehát inkább költsünk rá plusz 50 000 havonta, de szolgáljuk ki a lakosság részét. De átadom a Daninak, mert akkor megelőztem a Danit. Mert ugye én kimentem arra, ugye annyira nem vagyok ismerős, kimentem arra kifelet, a Dökkút felett, nagyon sokat járok építeni. És sajnos azt tapasztalom, hogy az árkok, az erdők tele vannak bocsokkal, bűz, személy, minden van. Csak így jön így. Vagy lehet, hogy még van is, nem tudom. Szóval ez nagyon felháborító. A Dökkútnál ott voltam, amikor a testőr másik felenek szavazta, hogy nem kell Dökkút. Nagyon könnyen elengedték a kérdést, mert sok pénzbe került, hogy ezt fenntartsuk és akkor hívjuk. Az a meg, hogy oda kell vinni a dögöt, letenni, és akkor fölül a polgármesteri hivatal. Van ott, tessék beelvinni. Úgyis el kell vinni. Tettek is oda többször. Mi volt a másik, amit tetszett mondani? Ja, a szemét az elő. Hát ugye meg kell nézni, hogy minden háztartásnak kötelező legyen kukája. Én többet tudok a közelemben, hogy nincs. Égeti a szemetet az udvaron. Tehát kötelező legyen, és akkor fizesse be. És akkor már talán abban teszi a szemetet. És nem dobja az erdőbe. Tehát rakásháztartás nincsen. Rá kell menni, ez kötelező szerintem. Én úgy tudom, hogy ez a rendelet előírja, hogy kötelező lehet, fizetni kell. És akkor, ha van, és kötelezzük, akkor meg is kaptuk a kukát, tehát kaptuk a kukákat, ugye a szelektívet legalábbis, a nagyobb másik kukát, azt mindenki maga vette, kötelezően kellene, ezt végig kell venni. Ugyanez a kóbor kutya is, össze kell írni az összes kutyát, kötelezően megnézni, van benne csip, nincs, van rendelet, hogy csipnek kell benne lenni. Megvan a doktor úrnak a technikája, beleteszi a csipet, meg tudja olvasni, és mégis a kutyák egyharmadában nincsen csip, 1/5 az utcában. Tehát rendet kell tenni. Ezekkel foglalkozni kell, ezek állandó problémák, úgy is mindig visszajönnek, de azért ezt nem szabad hagyni. November után. Én ezt megint csak úgy látom, hogy önkormányzati szándéknak kellene lenni. Ha megvan a szándék, akkor biztos, hogy ilyen dolgok nem tudnak előfordulni, és esetleg a szemétmelőkkel szemben lehet szankcionálni. De ez mindenféleképpen szándékja. Gebej. Közös összefogás, és akkor ez tud működni. Ami valószínű, hogy most nincs meg. A legnagyobb politikusai miatt. Én úgy gondolom. Tehát erről megint csak abban lehet beszélni, hogy ez valami változás. És hogyha mondjuk mi ezt megígérnénk, és mi ezt nem tennénk meg, akkor számon lehetne rajtunk kérni ezt a dolgot. Most nem tudom, hogy van-e olyan ember, aki bármit is számon lehetne kérni. De reméljük lesz. Az lenne a leginkább a kérdésem, hogy mivel hogy van egy szép piacterül, ugye? Tehát az egyszerűen az nincs kihasználva. Az árusok viszont meg a CBA előtt ott árulnak. Ugye én ezt felírtam egyszer a Facebookra, ezt a, nem tudom, valami Katica Méri, nem ismerem, megkérdezni, hogy miért nincs. És akkor az lett rá a válasz, hogy nem akarnak oda menni a piac térre. Hol is nálunk? Mert csak ott a CGA előtt tényleg nagyon nehéz oda menni biciklivel. Meg még mással is. Ezt meghagyom magamnak, ezt a válaszadást, mert ez pont egy 2 napos Facebook story ismételten. Igen, én is megragadtam a piac dolgot, azért, mert nincs vele foglalkozva. Ilyen egyszerű a válasz rá. Tehát most bérli valaki, nem mondunk neveket, mert még egyszer mondom, nincs negatív kampányban. Nem mondom nevet. Valaki Katica néven üzemeli ezt a piacteret,
nincsen rálátás arra, nincsen szándék arra, megint csak a Zsoltot idézem, nincs szándék, hogy legyen valami. Tehát ha tennénk azért, én mondtam, ahogy mondtam most, hogy kibérelném a piacteret. Kapásban azt mondták, majd választás után megkapod. Hát de esküszöm, az életem esküszöm, piacot hoztam volna ide. Csinálnék kézműves piacot ide. Csak egy alkalomra adják oda. Azért, mert van szándék. De ha nincsen szándék, akkor a piactér nem is lesz kihasználva, és addig az árus a CBA előtt fog árulni. Mert tényleg mi menjen el, a CBA előtt forgalmas. Ha nincsen befutatva egy piac, akkor igenis unalmas lesz. Nem megy el arra senki. Akkor miért áruljon ott egy árus vagy kettő? Ebben igaza van a vezetőnek, vagy aki bérli. Tehát ebben igaza van. Föl kéne futtatni. Foglalkozni kell vele. Foglalkozni kell vele, hogy igény legyen rá. Mert szerintem nagyon sokan kijönnének oda vásárolgatni, ha lenne. Sőt, én merem mondani, hogy a környező településekre is jönnének. Ahogy a családtagjai elmennek innen 30 km-ről, mert hú de jó, ott van egy kézműves piac. Hát mi utazol 30 km-t? Ha itt megteheted, kisétálhatsz. Ihatsz kint egy fröccsöt és egy ánkost hozzá. Én ezt tudom rámondani. Még kapcsolódnék a témához, mert ugye régi motoros vagyok. Hát ezt a piacot akkor meg se kellett csinálni, ez egy tipikus olyan volt, el lehetett pályázni, jött, nem tudom, 12 millió forint, 6-ból megcsinálták, 6 elment máshol. Papírvékony falak, vacak ajtók, nem volt csak egy cégüket, a férfi, női, egy piacra, stb. Utána jött egy felújítás, meg lehetett rá pályázni. Megint olyan volt, hogy semmi nem előre. Utána épült az a pavilon, az ami 29 millió forintba készült, hát azt úgy 6-ból meg lehetett csinálni ma is, nem vagy annyival. Megint egy kicsit elkerültek a pénzek. A vállalkozó érdemes mondanék az előtt, hogy egyszerűen rossz helyen van. Tehát nagyon nehéz neki beindítani valamit is. Amikor a dínyáros bekényszerítettük a falu elejéről, hogy menjen be, akkor aznap egy dínyét adott el. És mondta, hogy ne szórakozzatok velem, nem lehet. Ott megállapodott 32-t. Tehát amíg azon a piacon nincs élet, és ezt nehéz megteremteni, azt mondjuk, hogy kézműves piacot, ezt meg kell csinálni, valószínűleg nem tudja, nekünk kéne segíteni, mert az eleinte nyilván veszteséges. Mert akkor meghívjuk őket, akkor már megjön 5. És akkor nem ad el semmit, aztán nem jövök többet. Mert nem tudok rögtön 40 árus jönni. Mert ha jön 40 árus, akkor majd jön fél százszál. De nem jön. És ezt elindítani nagyon nehéz. De meg lehet próbálni. Többen felhozták az idős problémát. Van lehetőség, de csend, szociális központ, ott kell jelezni. Tehát nem itt, ott. Meg az idősek klubja, ahol szintén várják az időseket, be kell menni, jelezni kell, hogy a szomszédban él egy bácsi, és ők lépni fognak. Van házi gondozó, aki kiáll házhoz, ha esetleg az idős embernek kimozdulni a házból. Ebédet szállítanak haza, jó, minimális pénzt fizetni kell, de erre van lehetőség. Csak jelezni kell. Ha itt tudják jelezni, akkor legyenek szívesek, akkor a klubjában hasonlítva 13-ba bemenni, vagy a katolikus templom mellett a szociális, és ott lépni fognak, és rendezik az időseket. Tehát ők nincsenek. Köszönöm. Erre 2 mondatot hadd mondjak, ha lenne igazi jó újságunk, mert egy fényképalbum lenne, amiben mutatja, hogy hol járt a polgármester, akkor ezek az infok ott lennének, hogy ezt itt kell keresni, ezt ott kell keresni, ide kell fordulni. Füvet is lenyírjuk 70 év fölött, úgy tudom, a faluba, de nem mindenki tudja, hogy lenyírjuk. Egy jó újság kellene, ami igazán tájékoztatja a lakosságot. Ezért mondtuk az előbb, kell egy jó újság. De nem csak, meg a Decsi TV. Vissza kell állítani, mert nem mindenkinek van internetesen. De az újság meg mindenhol, ahogy én végig tudom szólni, szerintem a drága feleségemmel a települést, meg egy-két segítségem még, azt szerintem önkormányzatilag havonta nyugodtan lehetne akár 2 újság. Tudom, nem olyan nagy költség. És akkor mindenki informálódna. Főleg az idősebbek, mert az idősebbek vagyunk leginkább azt szeretik, amit olvashatunk magunk előtt. Nekem egy darab kérdésem
decsi fiatalok közé tartozok, akik lényegében sokan vagyunk. Tényleg új generáció vagyunk, de nincs hova összegyűjjünk, és nincs hova elmenjünk, és szórakozunk egy jót. Régen édesanyám idejében rengeteg buli, retro diszkó volt. De most ez nincs. És nincs egy olyan hely, ahol összeülünk, beszélgetünk, vagy elvagyunk, vagy megiszunk valamit. Én ebben a kérdéssel fordulnék fel. Ez őszinte leszek. Sűrű lett az életem. Tehát mindennel kell foglalkozni hirtelen, mióta jött ez, hogy indulj a polgármesternek. És jött erre egy nagyon jó ötlet. Kell egy fiatalokból, 18 és 25 év közti fiatalok bizottságot, egy egyesületet létesíteni. És dolgozzanak be az önkormányzatnak, segítsenek be, és ők ötleteljenek a saját tervükön. Ők ötletelje azon, és majd a képviselőtestület eldönti és megszavazza, hogy ezt tudjuk, meg most ebben tudunk segíteni, ebben nem tudunk segíteni. De ahhoz az kell, hogy igenis, itt vagy te. Mi véletlenül kapunk 5 X-et, legyen mond, véletlenül lehet így mondani. Minket megválasztanának. Igenis az legyen, hogy keressük föl 10-én. Tök mindegy, hogy képviselőként vagy polgármesterként, keresd föl 10-én. Segítek, csinálok egy egyesületet. Már nagyon sokat csináltam, már pár már húzza a fejét, hogy úristen még egy. Nem leszek benne, de most már ezt már sok lenne. És csinálunk egyet, és dolgozunk azon, segítek azon együtt dolgozni, hogy de szedje össze 15-20 fiatalt a településen. Aki igenis szeretne azt, hogy akár abban is benne vagyok, hogy szakközép leérettségizik és vendéglátást végzett. És nyisd meg helyet. Lehet, hogy most ennek a papjában nem fog örülni ennek a válaszolnak, de igenis támogassunk abban, hogy mondjuk egy évig nem kell béleti szerződést fizetni, és az önkormányzat egyik épületét alapítsuk át egy kávézóra. Üzemeltessen. És akkor legyen ott nektek egy hely. Gondolkozzatok, mi öregek vagyunk, nem, azon kezdünk. Mi már nem 20 évesek vagyunk, inkább mondjuk így. Mindjárt mondom. Mi már nem 20 évesek vagyunk, de ahhoz, hogy én tudom, hogy mit szeretnék, mert én szeretek fiatalosan gondolkodni. De ahhoz, hogy te tudd, hogy a 18-25 éves mit akar, akkor segítsetek benne. És én ebben partner leszek, ha 9-én sikerül elérni célunkat. Itt ülő összes ősz polgártárstevően mondom, hogy nem vagyunk öregek, hanem régen volt a fiatalok. Én az egyik megoldás a kérdésre azt mondja, hogy itt ez a szép való áll, ez harmadszor jutottuk az utóbbi 10 évben, nem tudom, hány 100 milliót költöttük rá, de nincs a kis Erikának a kezében egy rendezvénykeret, nincsen pénze. Nem tud ide hozni egy bábszínházat 800 000 forintért, aztán lesz egy 500 forintos belépő, és bejön belőle 50 000, vagy csinálni egy koncertet Zoltán Erikát, ahol ide rengeteg ember másolva, nem decsiek voltak, mint a fele másolva jön, és fizetnek érte, nem ingyen koncertet kell csinálni, hanem fizetőset, nem kell sok nagy belépőt csinálni. És akkor ő azt a pénzt akkor még bevételt teremt hozzá, és akkor még több rendezőt, nem adunk neki 2 millió forintot, akkor csinál hozzá még másfél bevételt, 3 is. És akkor 3 millió forintból van program. Gyerekeknek, diszkó, gyerekeknek, Zoltán Erika, diszkósa, vagy ez nem tudom, ki volt itt, Csori. Annak a rétegnek, hogy őt szereti, nem tudom ki az rendezvénykeret kell rá, hogy 150, mi a fészkeség? Nagyon szép. Az első 2 felújítás az borzalmas volt, mert nem voltak így az ablakok, nem hogy a hű az ablak, meleg az ablakon, tehát olyan számolni, hogy fészkeség. 3 felújítás után végre egyszer rendben van, de nincs rendezvénykeret, az Erikának nincs mozgástere. Tudom, valarokkal. Egyetlen egy kérdésem volt, őseinek. Ugye hát azért látjuk, hogy szépen bújjázzanak a fák a faluban. Mindenki szépen gondozza, nagyon kevés helyen van elhanyagolva. Úgyhogy feltételezem, hogy ugye sok metsző hulladék összegyűjt. És ott van a legnagyobb példa, mint nálam is. És akkor ebből kifolyólag az történik, hogy amit elvisz a kommunális szolgáltató, az egy fél évnyi, vagy egy 3 hónapi termés, és egy csomó megmarad. Ugye ezt égetni nem lehet, és ugye lerakóhely nincs,
De most nincs, ugye? Érdekelmes, ezek nem fontosak. A szándék egyébként van most is, mert mind látom, azért ide-oda azért lerakják. Ugye, teszi utánfutóra, aztán viszi valamelyre és lerakja. De hát ez gondolom, nem egy igazi jó megoldás. Mi a kérdés? Az a kérdés, hogy ebben van-e lehetne előre, vagy van-e terve, vagy ez is egy feladat lehetne az új önkormányzatnak, ha bejön, ha sikerül. Erre nekem van egy javaslatom. Halló, itt vagyok. Erre nekem van egy javaslatom. Ugye van ez a faluprogram. X darab fűnyírót vettek, traktort vettek, mit tudom én még mit vettek. Kell venni egy ágapítót, lemúcsolni és elrendelni. Ennyi. Nem, ezt már lehet volna. Mielőtt fölteszed a kezedet, pont rád gondoltam, hogy nekem kéne egy ilyen képet venni. Most voltam egy építkezésen, dolgoztam, és azt csinálták, hogy ledarálták, az ilyen, bezsákoltak, ekkorka zsákokba, mert befértek az ámba. És azt nyugodtan oda lehetne adni, hogy tüzeljék el. Ugyanúgy hőt ad, és ugyanúgy szociális segítség tudna lenni. Szerintem. De ez kéne egy olyan vállalkozó, vagy most önkormányzatok, ebben meg nem tudunk belelátni, mert mi nem vagyunk még benne. Hogy lehet-e, vagy az, hogy egy külsőset kell megbízni, ezt tehát nem tudjuk. Tehát erre nem tudunk válaszolni. És szerintem most átadom a mikrofon. Tehát Molnár Dániel vagyok, beszélhetünk a katasztrófa védelmestől egy évvel ezelőtt. Tehát, ha lemaradtatok volna, akkor tűzoltó voltam eddig. Az országos tűzvédelmi szabályzat úgy határoz, hogy az önkormányzatok saját hatáskörükben szabályozhatják az égetést a településeken. Decsen korábban volt egy égetési rendelet, ami úgy határozott, hogy minden szerda és pénteki napon délután 4 órától este 8 óráig az égetés engedélyezett. Ez egy rövid időre megszűnt, majd most ismét van egy intézkedése a településnek, amit már én annyira nem ismerek, de jól emlékszem, akkor szerdai napokon az égetés az engedélyezett. De nem is csak erre akartam reflektálni, inkább arra, amit a KMV-sekről mondhatok. Valóban így van, Decs települése a Dél KMV látásszolgálatot. Ez a szolgálat, ez több településnek a KMV-ségről áll össze, és ebből adódik az, hogy egy nap mondjuk 4 órát Decsen vannak, 2 órát Őcsényben vannak, és ahogy összerakják a szolgálatot, ez úgy jön ki. Tehát ahhoz, hogy Decsen KMV-s legyen állandóan, ahhoz kormányváltásra van szükség. Azt tudja megoldani ezt a helyzetet, az egyenruhások meg vannak becsülve, akkor van elég ember, akkor meg ide kell rakni a KMV-st. Ez máshogy nem megy, csak hogyha árad a Tisza. Köszönöm szépen! Amikor látod, az légy szíves. Ja, tényleg, nem azért állok rá, hogy engem lássanak, hogy én itt látok időseket és fiatalokat is, és most megkérdezem inkább a fiatalokat, hogy miért nem leszünk azért egy kicsit más legyen ez a falu. Ugye volt itt kézilabda, volt itt foci, volt itt biliárdklub, valamikor a kézilabda csapatot vezettem. Utána a foci csapatot, most a Decsi Hagyományozó Féltékósnak vagyok a vezetője. Megkérdezem, miért nem teszünk mi is azért, hogy legyen? Miért tőlük várjuk? Miért tőlük várjuk? Az, hogy nincs az új telepen, most már volt? Volt. Miért nem tartottuk el? Akkor a vásárolni. Elmentünk a Tesco-ba, elmentünk a Lidl-be, elmentünk a Pelibe, és hatalmas kocsikkal jöttünk ki. És hagyjuk tönkrevenni a Decset. Így nem. Igen, mert én most 3-4 voltot fel tudnám sorolni, akik tönkre. És ez a mi felelősség. Köszönöm szépen. Mivel kérdés, bocsánat, nem hangzott el, de ezzel sajnos tényleg egyet kell érteni. Tehát köszönjük szépen ezt.
képviselni. Azért vagyok itt, mert szeretettel meghívtak, én meg szeretettel jöttem. Az a helyzet, hogy én 50 éve képviselem Decset. 1974. augusztus 21-én kaptam meg a Magyar Újságírók Országos Szövetségének a igazolványát, és azóta, ahogy Csaba is felvette az édesapjának a nevét, mert tiszteli, mert szereti, nekem írói nevet kell fölvennem. Ezért lettem Decsi Kis János. Most bármit teszek, azt a Decsi tette. Ha jót, akkor a Decsi. Ha rosszat, akkor a Decsi. Bevallom, ez szakmai szemmel valóban nagyon profi munka. Tartalom és a forma egysége teljesen rendben található, a tartalom. Ilyen fogalmakat olvastam, hogy remény, bizalom, szeretet, tanítás, Decs. Most elindulunk visszafelé, és ezek a fogalmak úgy lesz, hogy Decsen vagyunk, tanítás, tanítunk, tanulunk, szeretet, szeretjük egymást, bizalom, bízunk egymásban, és remélünk valami, ami más lesz. Ez a remény, ez az emlékezés, ez utódjék békévé. És akkor, amikor ez a béke meg lesz, akkor mondhatjuk, hogy ez a mi közös munkánk és a közös felelősségünk. És ez nem is kevés. Jó egészséget kívánok mindenkinek! Én szeretnék még valamit szólni, csak a sportra visszatérve, mert ugye egy konditerem van a Gyuri bácsi üzemeli, ugye a hivatalos barába, amit a polgármester úr támogat, illetve volt a Sárköz Box Club, aminek a támogatása tudomásom szerint jelen pillanatban visszavonásra került a polgármester úr részéről, olyan szinten, hogy átköltöztetőségbe és mind a teljes támogatást kapnak, mind buszjáratot, illetve az őrségi polgármesteri hivatalnak a buszát használhatják, hogy eljárnak különböző versenyekre és talán egyszerű, talán kirándulásra is, de ezt itt a faluban, ezt teljes mértékben visszavonta a polgármester, úgyhogy gondolom, hogy azért is nem mernek rá a fiatalok arra, hogy bárki is indulni, hogy bármi sportok, hogy bármi szervezzenek, mert nincsen támogatás. Tehát, hogyha a polgármester nem támogatja, nem segíti őket, akkor előbb és próbálnak valaki bármit csinálni, ha ezt tapasztalja, hogy nincsen rá lehetőség, akkor meg sem fogja próbálni, mert halott ül. Csak ezt szeretném volna mondani a sportban, mert Pituka elég jól felhúzta ezt a sátuszboxot, ami ugye innen indult ki, de most ő csimbolnak el pillanatban. Mint az évben a polgármester megmondó minden. Nem Ölcségben van. Ja, akkor bocsánat, azon A Zolsost, Istvánt a Halász Gábor kérte föl Szexárdon, hogy legyen az edző. És szerintem, mivel Decsen tényleg nem kapott támogatást, ez egy nagy elismerés neki, hogy egy olyan csapat, ahonnan az egy szexárdos bajnok kiment. Tehát tudom az egész történetet, mert én részt vettem mind a két egyesület támogatásában. És tudom azt, hogy itt helyben sajnos, amit a Csaba is mondott, hogy támogatni kell az egyesületeket, a civil szervezeteket, mert jelenleg nincs. És így nem csoda, hogy elment. Ha így megkapta volna ugyanazt a támogatást, amit most ott kap, akkor még mindig lenne Sárközbox. És akkor így nem mennének a gyerekek, és én láttam azokat a gyerekeket küzdeni ott. És igenis bajnokok lehetnének, és akkor Decset fényeznek. Most sajnos el lett rontva, és Szexárdot fogják.
Igen, ez így van, hogy nem kapták meg a Decsi buszt, amikor mentek meccsre, és Öcsiből kaptak kétszer, a harmadiknál már megkapták a Decsi buszt. Esetleg még valakinek egy kérdés? Akkor Evelyn. Amennyiben bármi olyan kérdésük van, amit inkább szeretnének szűk körben föltenni, azt az elkövetkezendő álló fogadáson pár pogácsa és üdítő társaságában megtehetik. Tisztelt polgárok! Nagy örömünkre szolgál, hogy ennyien szeretnének tenni Decsért, azért, hogy ismételten méltó legyen Sárköz fővárosa címére. Köszönjük figyelmüket, idejüket, de kérjük ne felejtsék el, hogy az előttünk álló választások igenis fontosak, így tudunk együtt tenni azért, hogy változást érjünk el. Ugyanis változtassunk együtt, hogy mi is nyertesek lehessünk. További szép estét kívánunk mindenkinek, és még egyszer köszönjük a figyelmet!